Köszöntök mindenkit, ez itt a TNG Podcast harmadik évadának 12. záró epizódja, a mikrofonnál Barkóci Norbert. Mint ahogy láthatjátok, ez az évvégi különleges epizódunk, az előző évekhez megszokott módon. Ismét képpel is jelentkezünk, ami azt jelenti, hogy aki Spotify-on hallgat minket, az jöjjön át YouTube-ra és most láthat is minket, és nem csak emiatt különleges a mai alkalom, hanem azért is, mert az Apollo mozi adott helyet a mai felvételért. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük az Apollo mozi munkatársainak, hogy megengedték, hogy egy ilyen impozáns helyen vegyük fel a podcastet, és köszöntöm műsorvezető társaimat. Elsőnek itt van dr. Égerházy Zsuzsanna, podcaster, színésznő és jogász is egyben. Remélem, hogy jó sorrendben mondom. Végül, de nem utolsó sorban, igen. És itt van velünk podcaster veterán, magyar tisztánlátó, táltos, és a 2023-as filmes sorozatos évad ismerője. Szia, Jos! Hello, igen. Szabályok változatlanok voltak tavalyi évekhez képest, tehát 2023-as film, sorozat, élőszereplős, animáció, bármi jöhetett. Az volt a szabály egyedül, hogy 2023-as megjelenésű legyen, amit az IMDb oldalán néztük. Ha véletlenül nem volt magyar megjelenés, akkor az angol-amerikai megjelenést néztük. Ha a kedvenc filmet vagy sorozatodat most nem hallottad volna, akkor azt írjátok meg kommentben, mert lehet, hogy csak nem láttuk azt a filmet, és nem pedig azért, mert nem tetszett nekünk, hogy mindenképpen írjátok meg a top 10-es listátokat lent a kommentmezőben. De amúgy szerintem nem nagyon lesz közös a listán. Én azt mondom, hogy a ti kettőtök listája között lesz legalább 2 közös elem. A sajátomnál azt mondanám, hogy 1. Csapjunk is bele, 10. helyezett, ami nálam nem más, mint a Tyler Rake, a Kimenekítés 2, angolul az Extraction 2 címmel futott. Chris Hemsworth Netflix gondozásában készült akciófilm. Nagyon tetszett, rohadt jó koreográfiákat találtak ki ebben a részben is, vágatlan akciójelenetek, hosszú perceken keresztül, nyilván rejtett vágásokkal, de ez szerintem nem von le a lenyűgöző koreográfiából, úgyhogy szerintem nem látom annyira nagyon sok akciófilmet idén, egy párat láttam, szerintem ez lett a legjobb. Ez rajta van az én listámon, csak hát nyilván én kevesebb filmből dolgoztam, úgyhogy amúgy igen, én is láttam, és jó volt egyébként az akciójelenetek. Így az első részhez méltóan amúgy nagyon jól hozták. Mihez hasonlítanátok? Nekem, mint annyira azért akciófilmekben nem ott lévő embernek. Kicsit ilyen John Wick vonalat. Tehát eszement kaszabolás. Igen, ez a jó nézni kaszabolás. De jó leszement. Jó nézni, igen, jól meg van koreografálva a mozgás a filmbe. Ahogy mondtad, itt is vannak ilyen kevés vágásos jelenetek. Megmerem kockáztatni, hogy ezt nem láttátok. Az enyém, a 10-es az Elementál. Még nem láttam, de meg akarom nézni. Hát általában, amiket mostában csinálnak amúgy ilyen animációs filmektől, ezek nagyon rámennek az emberi érzelmekre, meg hogy kicsit megpróbálnak beügetni. De amúgy jól megcsinálták, jól nézett ki nagyon, meg a sztori is jó volt. Egyébként a rendező, a Peter Son, azt hiszem így kell ejteni a nevét, neki az életéről készült egyébként ez a film, szóval ilyen based on true story. A gyerekkoráról végül is, amikor elhagyta a szülőhazáját, akkor azt hogy élte meg? Hogy hívták azt, amikor az érzelmek voltak? Inside Out. Inside Out-hoz képest. Hova tennéd? Mert azt láttam mondjuk. Vagy agymanok, akik magyarul ismerik. Igen, köszi. Nem tudom. De azt láttad? Azt nem láttad. De akkor nem tudod ahhoz képest hova belőle. Viszont javaslom, hogy nézd meg, mert jövőre jön a második része. Az is animációs? Inside Out. Inside Out, jó. Az jó volt. Jó. Az nekem nagyon tetszett. De ez Elementál ki. Szóval ahhoz képest animációs, nekem tetszett. Nálam a 10. helyre befutott A Man Called Otto, vagyis az ember, akit Ottónak hívnak. A Tom Hanks-es, ugye? Tom Hanks, és ez egy ilyen matrioska baba ajánlás lesz, mert azért fér be nálam a 10. helyre, mert ennek van egy eredetie 2005-ből, ami skandináv, illetve a legeslegeredetibbje, ez egy könyv a kedvenc írómtól, Fredrik Backmantól, A Man Called Ove, amit nagyon-nagyon ajánlok mindenkinek. Viszonylag jó adaptáció készült, azért fér fel a listámra, szerintem nagyon nehéz könyveket adaptálni. Ez igazából minden pontot érint, ami a könyvben fontos volt.
nézzétek meg, és ha tetszik, és Tom Hanks miatt megnéztétek, menjetek mélyebbre, és nézzétek meg vagy a skandinávot, vagy pedig olvassátok el a könyvet. Tom Hanks miatt amúgy meg akarom nézni, még nem néztem meg, de kíváncsi vagyok Kicsit rá. negatív karaktert játszik benne, aki nyilván szerethető és minden, de abszolút el kellett szakadjon a megszokott Forrest Gumpos, lovable, nem tudom milyen dolgától, és különlegesség, hogy a fia játsza benne a fiatal lényét, illetve a felesége producer volt, szóval egy abszolút családi vállalkozás, és szerintem sikerült nem túl hollywoodivá tenni, ami miatt aggódtam. Ez egy skandináv író, ahogy mondtam, az eredeti film skandináv, és sikerült megtartani a jegyeket, még úgy is, hogy áthelyeztük Amerikába a helyszínt. Röviden annyi a sztori, hogy van egy megkeseredett idős úr, aki készen áll arra, hogy befejezze az életét, de aztán történik valami, ami természetesen mindent a feje tetejére állít. A trailerben is benne voltam, hogy lejött a sztori, hogy meg akar halni. Igen, tehát hogy ő aktívan öngyilkosságra készül, és hogyan fog ez végződni. Hát nem spoilerezek, de nézzétek meg. Te ezt hogy nem láttad amúgy? Szemezgettem vele. Megnézed 60 filmet idén, és nem volt benne. Jó, hát na én is majd fogok ilyeneket mondani neked. Jó. 9. helyezett, az meg nekem egy animációs, és a Super Mario film, a Super Mario Brothers, a film, a magyar címe. Figyeljetek, én ezt megnéztem, ezt a filmet, nem voltak elvárásaim pont, amiatt, mert játékfeldolgozását ismerjük a témát. Olyan szinten pozitív csalódás volt, tehát hogy igazából nem vártam semmit, hogy ez egy ilyen tökéletes családi film. Tehát, hogy minden el van benne találva, mindenből a megfelelő mennyiség. A filmnek a ritmusa nagyon jó, kicsiknek, nagyobbaknak is egyaránt, a szinkronhangok tökéletesek. Akkor magyarul nézted? Nem, hát a... Vagy a voice acting? Igen. Angolul néztem, de hogy Jack Black browser, meg ilyesmi, de szerintem nagyon jó lett, és utalások is vannak a játékra, de nem sok. Nehéz belekötni amúgy a filmbe, mert annak, aminek készült, az tökéletes, tehát 100%-ig betalált, tehát, hogy ennél jobban a Mario élményt filmre nagyon jó lett. Az utolsó pillanatig gondolkodtam, hogy a 10. helyre becsúszana a listámon, végül 11. lett, de tök jó, hogy te felhoztad. Nem vagyok Máriós, abszolút nem követtem. Világéletemben az első pálya végig jutottam el. Talán egyetlen egyszer sikerült a másodikig, és ez így életem csúcspontja volt számítógépes játékokban, és imádtam. Én még nem láttam, sajnos, de ezt nagyon sok filmről el tudom mondani. Komolyan, idén ezt a filmet nem láttad? Hát nem, pedig amúgy érdekel, meg sokan mondták, hogy jó, de mondtad, hogy, vagy Zsuzsi, te mondtad, hogy könyvből nehéz amúgy csinálni filmet, te meg mondtad, hogy ez egy tök jó játékadaptáció lett. Szóval amúgy pont ebből a játékból egy jó adaptációt biztos, hogy még nehezebb csinálni amúgy, mert ezt konkrétan mindenki ismeri kb. A világon. És hogyha valamit úgy csinálsz, ami nem tetszik az emberek egy részének, akkor az egyből ki fog derülni. Úgyhogy, hát majd megnézem. Nekem a 9. az a Shazam lett, a Fury of the Gods. De csak azért, mert ez volt az egyik 2023-as, amit idén láttam. És IMDb 6.0 amúgy. Szóval annyira nagyon nem jó egyébként, viszont csak azért néztem meg, azért voltam rá kíváncsi, mert ugye tavaly előtt jött a Black Adam. Ezt akartam kérdezni, hogy ez nem a Black Adam. Ez nem a Black Adam, és az viszont egy kicsit úgy meghozta a kedvemet ehhez, és kíváncsi voltam, hogy mi lesz a folytatás, hogy tesznek-e be valamit, ami ugye viszi tovább ennek a franchise-nak mondható sztorit. Hát annyira nagyon nem egyébként, viszont ami ezekben a Shazamos filmekben nekem jó, az, hogy amúgy tök szórakoztatóak, meg így el vagy velük. Meg ugye megpróbáltak behozni a nagy DC univerzumba, de nem jött össze, és valószínűleg nem is lesz belőle semmi, soha. Úgyhogy ebből a szempontból el lehet engedni az egészet. Viszont arra jó, hogyha vasárnap délután meg akarsz nézni valamit, akkor megnézz, hogyha esetleg tudod az előzményeket. A rajongók ne kövezzenek meg, de a Shazam az nem a Zachary Levis, és kint van már az első része pár éve? Ez most annak volt a másodikja? Azaz, pontosan. Figyelj, láttam a Shazam 2-t, borzalmasan szar. Jó, de nyilván
lehet nézni többféle szempontból. Most abból a szempontból, amelyben te nézed, nyilván borzalmas. Oké, de milyen szempontból lehet ez nem borzalmas? Hát abból a szempontból, hogy leülsz elé, megnézed, és nem nagyon kritikus szemmel nézed az egészet, hanem hogy csak úgy szórakozta, el vagy vele. Tehát nem szerintem nem bűnszar, mert láttam bűnszar. Létezik rosszabb képregényfilm sokkal, de most szerintem ez nem. Jó. Már csak azért mondom, hogy ez olyan közép kategória. Ja. Nyilván nem jó, meg nem azt mondom, hogy olyan hüdefaszán megcsinálták, de elfér. Nem ez lenne az utolsó, amit megnéznék képregényfilmekből, ha kéne választani. Meg lenne az utolsó, amit megnéznél, ha kéne választani? Hát ez jó kérdés, várjál. Thor 2. Nem. Ant-Man 3. Nem, a Thor 4 inkább. A Thor 4. Én a titkos invázió, ha sorozatok is játszanak. Direkt nem néztem meg, mert tudtam, hogy egy hány. Szerintem azt adjuk is. 9. helyezettem, meg fogok lepődni, ha bármelyikőtök akár csak hallott is róla. Ez egy sorozat, annak is a második évada, ez pedig az Abbott Elementary. HBO-s sorozat. Ahogy haladunk, nem lesz titok, hogy én szeretem a sorozatokat, és szeretem a szitkomokat. Na most szerintem az utóbbi években elég nagy űr van ezen a piacon, mióta a nagy klasszikusok befejeződtek, legyen ez akár jó pár évvel ezelőtt a How I Met Your Mother, vagy legyen az a Modern Family vége. És az Abbott Elementary egy amerikai állami iskoláról szól, és a tanárairól, ahogy minimális pénzzel, viszont maximális lelkesedéssel próbálják összetartani a gyerekeket és az iskolát. Komolyabb téma abban a rendszerben, hogy a fizetős iskolák, vagy úgynevezett charter schoolok hogyan szipkázzák el a tehetséges tanárokat az állami rendszerből. Szerintem magyarként is abszolút élvezhető, mert mondjuk úgy, hogy univerzális tapasztalat az, hogy minden iskolában nincs elég pénz, de nagyon-nagyon ilyen szívmelengető, kedves, aranyos, nem váltja meg a világot, nem ez a spanyol viasz, de tökéletes hétköznapra. Szóval ajánlom. Igen, szitkom. Nem. És hasonló ilyen dokumentarista stílusban, mint ahogy a Modern Family, vagy akár az Office játszódott. 8. helyezetre nem más hoztam, mint egy szerintem nem túl ismert filmet, de Holdovers. A Holdovers alatt azokat, magyar címét nem találtam, azokat értik, akik a téli szünet alatt bentlakásos súlyban bent kell, hogy maradjanak, úgymond, a téli szünetre, karácsonyra. Ez ilyen amcsi vagy angol szófordulat? Amerikában játszódik, szóval nem tudom, de ez a 70-es években játszódik a dolog, és nyilván arról szól, hogy hát senki sem akar ott maradni, diákok is, meg a felügyelőtanár is, egymásra rajta maradnak a téli szünetre, meg a karácsonyi időszakra, és kicsit ez a senki nem akar ott lenni, senki nem akar a másikkal lenni, emberi kapcsolatokra megy rá, nyilván össze kell, hogy csiszolódjanak azok a karakterek, akik amúgy csak tanár-diák viszonyban vannak, jobban megismerik egymást, kibontakoznak dolgok, remek alakítással bír a film. Paul Giamatti az egyik főszereplő, vagy hát főszereplője, szerintem egy rendkívül alulértékelt színész. Ilyen keserédes hangulata is van a filmek, de rohadt jó. Szóval szerintem ez egy ilyen tipikus ilyen kevesen látták szerintem ezt a filmet, de mindenféleképpen egy próbát megéri vele. Pasztol a karácsonyi időszakhoz? Mert igazából már jó ideje meg akarom nézni, de még úgy sosem volt az, hogy na jó, akkor ez elé üljek le. Karácsonykor játszódik, ez egyértelmű, a téli szünet, de nem a karácsony van a középpontban, ott van hátul, meg mint egy sztorinak ilyen katalizátora, hogy nyilván amiatt, de jó lenne, hogyha mindenki otthon tudna ünnepelni, de különböző okok miatt ezt nem tudják megtenni, de csak ennyire. De ja, nyilván karácsonykor azt megnézni, talán még egy jobb. Milyen hosszú ez? 2 órás. Aha. Talán. Hol lettek a rendes 90 perces filmek? Nekem nincsen soha időm. többet nem fognak visszajönni valószínűleg. Nekem a 8. helyre a Mandalorian jött be. 3. évada? A 3. nyilván, igen. Mondom, abból dolgoztam, amiből tudtam. Egyébként nem volt rossz amúgy. Nekem hozta az előző 2 évadnak a színvonalát egyébként. Nyilván annyi szerintem, amit nagyon vártak az emberek, amúgy ezzel kapcsolatban, a 3. évaddal kapcsolatban, hogy mi történt a 2. évad után, ami nincs benne, tehát az valószínűleg nem tudom majd, de erről beszéltünk egyébként már
podcastben. Ez a Boba Fettben derülnek ki a dolgok gyakorlatilag? Aha, hogy ebben konkrétan nem volt semmi arról, hogy mi történt. Hát meg ez az évad, amikor lecserélik a főszereplőt, nem? Tehát, hogy nem Mando a főszereplője a Mandalorian című sorozatnak. Lényegében igen, úgyhogy attól függetlenül jó volt, meg nyilván hosszban, meg részek hosszúságában ugyanaz volt, de nagyon jó volt, nekem tetszett, úgyhogy így a 8. helyre befért. Nem ez lett a legjobb évada a Mandónak, tehát ez már a 3., de már volt jobb évada is. Igen, szerintem is ez volt a legjobb. Hát a vége felé volt benne furcsaság. Összességében úgy nem rossz, persze, tehát Star Wars, aki szerzi a Star Wars-nak simán ajánlom. Meg ez még mindig az a Star Wars, amit szívesen néz az ember, nem a Last Jedi és a társai, hanem ez még a jobbik fajta. Nálam 8. helyre a Yellow Jacketsnek a 2. évada futott be. Nem volt annyira jó szerintem, mint az első, és ezért nincsen fentebb, de még egy mindig nagyon erős sorozat, amit ismétlem, ne nézzetek evés közben. Ezt leszámítva szerintem nagyon szuper. Nem tudom, hogy ti ismeritek? Én nem. Miért nem lehet evés közben nézni? Hát mert olyan undi dolgok vannak benne, hogy így de elmegy az élve. Nem beleznek, egy jobban. repülőgép lezuhan egy sportcsapattal, akik főleg lányokból állnak, és túl kell éljenek a vadonban viszonylag hosszú időn keresztül, és elég kemény a tél. És elfogy a kaja. Hogyha hallottál a híres rögbi csapatról, és hogy ők hogy éltek túl a hegyekben, az Andokba, akik lezuhantak. Akkor hasonló alapok, ide viszont behoztak némi ilyen supernatural vonalat is, és nem pontosan tudod, hogy most ők mennek meg, vagy valamitől mennek meg. Nagyon ajánlom, sötét, én imádom, a 2 idősíkon játszódik. Az egyik, amikor ők ott vannak, azt hiszem a 80-as évek környékén a vadonban, 90-es, állati jó zenéje, és a másik idősík a jelen. Látod, hogy kik jutottak ki, és hogyan hatott rájuk az ott töltött idő, és zseniális. Konkrétan Christina Ricci az egyik highlightja szerintem. Az első évad az tavalyi volt? Aha. 21-es a tavaly. Igen? Az első évad. Nem hosszú, gondolom. Nem. Ez a 13? 9-10 részes. 9-10 részes. Én is láttam mind a 2 évadát. Nekem nem került fel a listámra, a Yellow Jackets, de amúgy ott volt. Az első évad szerintem is jobb. A másodiknek a vége, ott egy picit már fogtam a fejem apróságokon, de engem könnyen ki tud zökkenteni. De igen, ahogy Zsuzsi mondott, az teljesen megállja a helyét. Ilyen losztos beütése van az egésznek, de azért picit másabb. Hát, hogy említettük, egy kis lájtos kannibalizmus. És nem olyan hosszú, mint a Lost, ez nagyon fontos. Nem, viszont akinek tetszett a Yellow Jackets, viszont túl durvának találta, akkor hasonlóan ajánlom a The Wild című dolgot. Ott is egy repülőgép fog lezuhanni, ott kislányok fognak a vadonban maradni, de ott nem a kannibál vonalon indulunk el, hanem az emberkísérlet vonalon, szóval hozza a Lostos túlélős dolgot. A Yellow Jackets egy sokkal felnőttebb és sötétebb sorozat. De aki szereti a vonalat, The Wild, szintén 2 évada van kint. A 5. filmhez elérkeztünk, az nekem nem más lett, mint egy zuhanás anatómiája, Anatomy of a Fall, ez az angol címe, de amúgy ez egy francia film, francia családi dráma. Arról szól igazából, hogy van egy kis család, egy pár és egy gyermek, és egy tragikus baleset per gyilkosság történik a családba. Ez a központi dilemmája az egész sztorinak, hogy nem lehet tudni, hogy ez most baleset volt, vagy gyilkosság, és a film második felére átmegy egy ilyen tárgyaló termi drámává a dolog, de eléggé jól bemutatják azokat a morális kérdéseket, ítélkezés, van-e objektív igazság, vagy mindenki csak a saját szemszögéből tudja megítélni a dolgokat, és azt természetesen te azt a valóságnak és az igazságnak éled meg, de hogy ezeket hogyan lehet vizsgálni, meg egy ilyen jogi tárgyalótermi köntösbe hogyan lehet őket bemutatni. Úgyhogy eléggé érdekes, lebilincselő, meg jók az alakítások is benne. Nem tudom, Zsuzsi, neked ez így? Hallottam róla, nem láttam, viszont nagyon érdekes, ahogy mondtad, hogy kezd egy ilyen, nem is tudom, hogy krimi vonalon, de hogy átmegy egy tárgyalótermi drámába, és pár évvel ezelőtt itt az Apollo moziban láttam egy francia drámát, amire azért ültem be, mert azt hittem, hogy egy tárgyalótermi dráma, és mint említettük, korábban jogász vagyok, gondoltam, szuper,
az első 2 perc játszódott tárgyalóteremben, és utána átment egy olyan húsba vágó drámai krimivé, hogy akivel megnéztem, azóta se volt hajlandó velem moziba jönni többet, és ez a kijössz, és még óráig ilyen Almodóvar utánérzésed van, hogy így a világ is szörnyű hely, és minden rettenetes. Ezek szerint a franciák szeretik megfordítani a dolgokat. 7-es Guardians of the Galaxy 3 került ide, de csak azért, mert hozza a régi Marvel filmeknek a stílusát. Ugye az Infinity érában voltak ugye jó filmek, és ugye sokan azt mondják, hogy utána már, hát ha nem is az összes, de a nagy részük az egyenlő a szeméttel, ami egyébként így is van, viszont azért néhány filmet még meg tudnak jól csinálni, és ez egy közülük, úgyhogy azért is raktam fel, mert hál' Istennek ez még hozta a színvonalat, szerintem. Sztoriban is, mindenben, úgyhogy szerintem tök jó lett. Az meg, hogy vannak mellette ugye a Marvel és társai, azokat nyilván... Ettől a filmtől az nem veszel semmit, szóval persze. Nem, igen. De ezt hál' Istennek jól megcsinálták. Láttam, élveztem, abszolút vasárnap délutáni matiné volt számomra, minden pontot megütött, amit kell, korrekt iparos munka, olyan volt, mint egy rántott hús, nem fogsz rá nemet mondani, élvezed, de abszolút nem maradandó. Tehát, hogy így nem az lesz, hogy mi a kedvenc kádom, hogy jó rántott hús, de teljesen jó volt, megsiratott ott, ahol kell, annyira nem, mint a második, de hogy így oké. És amúgy tényleg élvezhető volt. Én is láttam, de hasonló véleményem, hogy talán csak a mostani képregényfilmes felhozatalból az elmúlt pár évből, ahhoz képest mondjuk, hogy ez amúgy nem rossz, mert amúgy szerintem is inkább a közepeshez van közelebb. Tényleg, ja, oké, és egyszer meg lehet nézni, de ja, James Gunn visszatért, szóval az kellett a projektnek a balhék után, de nem hiszem, meg fogom nézni többször. Nem, egyszer nézős amúgy abszolút, bár vannak olyan azért Marvel képregényfilmek, amiket bármennyiszer meg tud nézni az ember, például az Infinity War, de hát ez nem olyan. 7-re nekem a You 4. évada futott be, és lehet hülyeséget mondok, mert 3. De igen, a You. Nem ismeritek? Ja, You. A sorozatgyilkosos? Igen. Hát néztem, de még messze nem járok tehát az első évadot csak. Én szeretem az elborult sorozatokat. Nagyon szeretek végig kommentálni dolgokat, ahol nyilvánvaló logikai bakik vannak, de abszolút élvezetes. Tehát, hogy egy kicsit a disbelief-et, meg a hitetlenséget félreteszed, egy nagyon-nagyon élvezhető valami. 4. Köszönöm szépen. Igen, közben számoltam, hogy melyik évadon mi történik, de nem akartam spoilerezni. Nem lett elcsépelt, még mindig találtak benne új dolgokat, amire ki tudják hozni, és szerintem ez ritka, de jobb lett, mint az előző 2 évada. Egy Dexter sorozathoz képest hova tennéd ezt a You címűt? Ez nagyon érdekes, mert a Dextert nem láttam végig, az elejét láttam, az első szerintem 2-3 évadot. Tudom, hogy a végét senki nem szereti, és igen, addig állatira élveztem. Nagyon más. Nagyon más, és állati jól csinálják azt, hogy képes vagy szurkolni valakinek, aki nyilvánvalóan teljesen el van borulva, és nem hozták be azt az etikai elemet, mint Dexternél. Itt szó sincsen arról, hogy csak gonosz embereket gyilkolászik a főszereplőnk, viszont abszolút végig tudnak vinni az évadokon azon, hogy te most szurkolsz neki, rájössz, hogy atya úristen, mit csináltak velem, egy gyilkosnak szurkolok, hova forgatták ezt ki, és a 4. megfordítják, és végre realizálod, hogy nem kellett volna neki szurkolni egy büdös pillanatig sem. Végig szórakoztató, én nagyon szeretek úgy sorozatokat nézni, hogy megtippelem, hogy ki fog meghalni. Ebben nem nagy titok, hogy általában el is találom, mert kb. Mindenki. De tényleg nagyon-nagyon ajánlom, és Pam Badgley a főszereplője, aki a Gossip Girl-ből lehet a női hallgatóknak ismerős. Utálom a Gossip Girl-t. Bólogatok. Szerintem hát elviselhetetlen, viszont ez a fazon annyira jól játszik a You-ban, hogy soha többé nem leszek képes rá normális emberként nézni. És igen, vannak, akik annó Berényi Mikit megtámadták az utcán, meg utálják a szőke kis gyökeret, Joffrey-nak hívták a Game of Thrones-ból, de hogy én ott el tudok vonatkoztatni. Ez a fazon szerintem élőben is pszichopata, mert egyszerűen annyira jól csinálja.
Nálam a 6. helyen a Barbie becsúszott a 6. helyre, ugye a nagy kettőssel az a Barbenheimer páros. Szóval ugye a Barbie, én igazából nem számítottam, nem tudtam, hogy mire számítsak az előzetes után a filmmel kapcsolatban, és az is hasonlóan, mint melyiknél mondtam, Super Mario-nál, hogy pozitív csalódás volt a film. Tehát, hogy amúgy hogy bátor. Szerintem a film bátor volt ahhoz képest, vagy olyan szempontból, hogy kritikával áll sok olyan dologhoz, amit mostanában hát nehéz kritizálni, vagy hogyha megpróbálod azokat a témákat kritizálni, akkor egyből meg lesz bélyegezve valaminek. És nem tudom, álfeminizmus, társadalmi, gazdasági elvárások a különböző nemek felé, férfiak uralta világ, popkultúra, gazdaság, és ezekhez hozzá tud állni kritikus módon, viccesen, ez fontos, szóval rohadtul eltalálták. Nehéz amúgy tényleg vicces filmet írni, szerintem ez itt kifejezetten sikerült, és Greta Gerwig rendezte, Margot Robbie meg Ryan Gosling, a 2 főszereplő. Ryan Gosling szenzációsan hozza ezt a karaktert, tehát beszarás a csávó. I'm Just Ken, örök klasszikus. Ez mennyire comedy amúgy? Nem az, de vannak benne olyan szövegek, beszólások, meg gegek, amin csapkodod a térdedet, mert úgy rögsz rajta, de a rózsaszín máz alatt azért ott van egy-két nagyon ülő, nagyon olyan mondat, ami itt így, nagyon. Én nem láttam még, de nekem így látatlanban amúgy az jön le a filmről, hogy amíg csak ilyen trélert nézel róla, meg csak ilyen nagyon alapszinten próbálsz utána menni, hogy ezt most nézd meg, vagy ne, addig az jön le a filmről, hogy amúgy valószínűleg senkit nem érdekelne. Igen, de viszont ellenben meg olyanokat olvasol róla, amiket most te is mondtál, hogy csak meg kéne nézni, mert állítólag ilyen dolgok van, ilyen nagyon mély, meg ilyen... Hát aktuális dolgokról mer igen. kritikusan beszélni. És szerintem nagyon-nagyon jól beszél ezekről a kritikus vagy érzékeny témákról. Szerintem férfiak számára is élvezhető, nekem is a listámon van az, hogy hanyadik majd kiderül. De hogy én nevettem, én sírtam, én elgondolkoztam, és szerintem nagyon sokan abba a hibába esnek, hogy ránéznek, és feltételezik, vagy az, hogy bugyuta, vagy az, hogy hát ez egy egyértelműen feminista film. És én azt kell, hogy mondjam, hogy nem feminista film, hanem a teljes női, férfi dolgot teszi más perspektívába, és felcserél dolgokat, a fejtetejére állít dolgokat, és tényleg utána rendesen át kellett gondolnom, hogy mi volt a cél. És a cél az volt, hogy gondolkodj rajta. Én abszolút imádtam. És a zenéje is jó. Nekem a 6. a Creator lett. Amikor kijöttem róla a moziból, akkor azt mondtam, hogy annak ellenére, hogy mennyire beharangozták, nem lett olyan jó egyébként. Nagyon klisés lett a film. Nekem ez volt az első reakcióm rá. Ez mint utólag kiderült, ez egyébként valószínűleg így is volt. Tehát ezt nagyon sok helyen írták róla egyébként. Viszont valamennyire tudott egy kis újdonságot hozni talán, így a nem régiben megjelent hasonló témájú filmekhez. Szóval amúgy nem volt rossz. A sztoriból amúgy sokkal többet ki lehetett volna hozni, de jól nézett ki amúgy, meg amennyit adott, szerintem az jó volt. Ezt ki is beszéltük TNG Podcast kereteiben. Creator. Pár résszel ezelőtt. Nem tudom, Zsuzsi, te láttad? Nem, és még csak nem is hallottam róla. Nagyobb a füstje, mint a lángja, szóval igen. De hogy csak pár mondatban. Mi a műfaj? AI. Skiffy és AI, igen. Ez viszont egy érdekes, mert... Az AI és az ember harca. Nézzem meg először a filmet, és aztán hallgassam meg a podcastet, vagy hallgassam meg a podcastet, és nézzem meg a filmet. Ne nézd meg a filmet. Akkor csak hallgassam meg a podcastet. De ha mind a kettőt meg akarod, akkor előfilm, és utána podcast. 6. nekem animációs, nem tudom, hogy hallottatok-e róla, Nimona. No. Nimona Netflixre érkezett, egy képregény feldolgozás, és igen, nehéz jó. The Marvel vagy DC? Ez eredetileg egy ilyen középkori, steampunkos jellegű korban játszódik, és a feldolgozása úgy készült el, hogy a jövőben járunk, viszont még mindig ilyen technikai steampunkos vonalon mozog. Kicsit ilyen
a Shrekhez tudnám hasonlítani abból, hogy az ilyen tipikus trópokat próbálja egy kicsit kifacsarni, és itt a kislány az erős, és a lovag a meleg, és stb. És ebből volt is kritikai visszhang, viszont zseniális, és kedves, és új, és nem tudod az elejétől kezdve, hogy mire akarják kivinni. És szerintem állati jól is néz ki, és a végén szerintem vagy 20 percet zokogtam. De nem úgy, hogy ja Istenem, de rossz volt, hanem annyira megérintette a kis lelki világomat, hogy csak ajánlani tudom, mert szórakozol, és tényleg én nem tudtam megmondani, mire megy ki a játék. Azért készült, hogy bőgj. Amúgy igen. Nálam az 5. az nem más, mint, és szerintem ez nem nagy meglepetés, a Megfojtott virágok, The Killers of the Flower Moon, Scorsese filmje, ugye DiCaprio, Robert De Niro. Hosszú, a film az hosszú, ez igaz, de szerintem nagyon fontos cucc, tehát hogy nagyon jól bemutatja, hogy az igazságtalanságot, amit annó az Amerikában az indiánok felé ugye elkövettek, az, hogy hogyan alapozták meg családok generációkra előre a vagyonukat, hogyan szipolyozták ki őket, vették a földjéket, ölték meg őket, szóval, és ugye ez megtörtént sztori, a Scorsese feldolgozás, hogy ez egy könyv alapján készült. Nagyon szép a film, nagyon jók az alakítások, nyilván Leo a főszereplő, meg mondjuk De Niro, de kettőjük közül inkább De Nirót emelném ki. Az öreg, azt én nagyon tisztem, tehát nagyon sok, nagyon fontos filmben szerepelt, 2000-es évek után sok hulladék vígjátékot is elvállalt, de itt most megint visszajött, és megmutatta azt, hogy miért ő Robert De Niro, nagyon lehengerlő az alakítása. És ezt kérdeztem volna, hogy ez a Robert De Niro, vagy Robert De Niro, aki egy kicsit így... Nem, ez a Robert De Niro. Tehát, hogy sokkal jobb. Leo is jó, de vele kicsit nehezebb menni, mert nem olyan karaktert hoz, mint eddig, nem a szép fiút, nem a pozitív protagonistát, hanem egy ilyen buta, megvezethető embert, és azt nagyon jó hozza, csak vele nehezebb szimpatizálni. Meg úgy a legtöbb karakterrel ebben a filmben, de... Beszéltünk már róla, az Extrakció második része lett nekem az 5. Hát többet nem is mondanék róla. Én sem szolgálhatok újdonsággal, nálam a Barbie futott be az 5. helyre, de itt hívnám fel a figyelmet, hogy az 1-1 egyezés az megvan a listákon, amire tippeltem. Akkor ez már bejött. És kettőtök között még lennie kell egy egyezésnek, ha igazam volt. Biztos, hogy lesz, szerintem. Boszorkány, fekete mágia. Nem egy könnyű filmet hoztam, hanem egy 4. helyre. A magyar cím az, hogy Amitől félünk. Beau is Afraid, ez eredeti címe. Joaquin Phoenix a főszereplője ennek a filmnek, Ari Aster rendezésében. Ari Aster ismerős lehet az ilyen pszichológiai horror kedvelőinek a Hereditary, a Midsommar című filmek rendezőiről van szó. Ez egy nagyon, szerintem az egyik legnehezebb mű ez a listámról, amit hoztam a top 10-esbe. A sztori gyakorlatilag egy szürreális, tragikomédia horrorról van szó, hogyha valami stílust akarunk hozzárendelni, és arról szól a film, hogy tehát Joaquin Phoenixet követjük, aki a felszínen egy ilyen szelíd, de örök gyermek, paranoiás személy, és egy ilyen szürreális utazáson elindul hazafelé, hogy meg el tudjon jutni az anyja temetésére, és a sztori alatt, amíg hazajut, addig a legbelső félelmeivel néz szembe, találkozik. Nagyjából így lehet megfogalmazni. Nagyon nehéz film, nagyon erős szimbolikával rendelkezik, metaforákon keresztül, képeken keresztül párhuzamot van. Ezek alapján már lehet sejteni, hogy nem egy ilyen vasárnapi délutáni kis matiné. Nagyon elgondolkodható, nagyon érdekes, de nagyon nehéz mű, de Phoenix az megint hozzá, szóval totál más karaktert hoz, mint más filmjeibe, de nekem nagyon tetszett. Attól függetlenül, hogy ez például, egy darabig ezt biztos, hogy nem nézném újra ezt a filmet. Megzavarta a lelki békédet. Nehéz feldolgozni. Tehát a több rétege is, miatt is a filmnek, meg a képi dolgok is néha. Szóval. Nekem a 4. helyre szégyen, nem szégyen, de becsúszott az Oppenheimer.
Miért lenne szégyen? Hát azért, mert nagyon sokak szerint ez egy nagyon-nagyon jó film. És csak a negyedikre csúszott be. És neki. csak a negyedik lett nekem. Egyébként nem fér hozzá kétség nyilván, mert ez egy nagyon jó film egyébként. Azt nem mondom, hogy mindenkit ugyanúgy le tudod kötni, aki szerint ez egy nagyon jó film, mert ugye nagyon sok benne a politika, úgymond. Tehát az érdekesebb dolgok, ugye a fizikai nyelvezet is azért úgy előfordul a filmben, de közel sem annyi, mint amennyit én mondjuk vártam egyébként. Szóval én sokkal több ilyesmire számítottam. Nem is azt mondom, hogy akció, mert ugye nagyon sok akció nincs a filmben. Tehát konkrétan ugye robbantások sem például. Ugye amikor annó beharangozták a filmet, akkor mindenki egyből, hát biztos CGI nélkül fogja megcsinálni. És atomrobbant, akkor fel fognak robbantani egy atombombát, és úristen, hát ez látni kell kb. Nyilván látni kell egyébként, mert nagyon jó film, de én nagyon hiányoltam belőle ezeket tudod, belemegyünk a fizika részleteibe, és jobban elmagyarázzuk, meg többet magyarázunk róla, szóval ez nekem hiányzott belőle, én ezt nagyon sajnálom. Ennek ellenére nagyon jó lett a film. Én nem tudtam például azt sem, hogy olyan emberek vagy karaktereket fognak behozni, mint például Albert Einsteinnek a karaktere. Nyilván tudtam, hogy akkori időben élt ő, és nem tudtam, hogy történelmileg így mi kapcsolat volt egyébként Oppenheimer meg Einstein között, de ez egyébként tök érdekes volt amúgy, úgyhogy hát ennyi, 4. hely. Pedig amúgy hosszú volt, az volt a bajom, hogy nagyon hosszú volt. Én most rizikózni fogok, és azt kockáztatom, hogy itt helyben ki leszek vágva a podcastből, el lesz felejtve a nevem, és Norbi nem áll velem többet szóba, de én kifejezetten utálom Christopher Nolent. Nem, egyik filmje sem tetszett eddig. Egyik sem. Egyik sem. Iszonytatóan populista stílusa van, és ugyanazokat a trópokat húzza elő, hogy mindenki azt érezze, hogy de mély, és de de néha csak egy katyvasz, fő példámra erre a Tenet, amit szintén ebben a moziban láttam, ezekkel az emberekkel, akik most itt mellettem ülnek, és én ezért nem néztem meg eddig az Oppenheimert, mert nem szeretem Nolent. Mindenki azt mondta, hogy ez nem olyan Nolan film, mint a többi Nolan film, és kapásból az utálatom, azt megmondom őszintén, hogy a Batman-től ered, mert annyira haragszom rá, hogy az első rész végén mind a két karaktert megöli, hogy így utálom azóta, szóval sajnálom, nem láttam, illetve nem tudom, hogy tudjátok-e, de van egy sorozat az atombomba kreálásáról és Oppenheimerről. És konkrétan a Táborban, vagy egy jó pár évvel ezelőtti, én azt láttam, és úgy voltam vele, hogy így, már tudok eleget, tudom, én vagyok a hülye, és előbb-utóbb meg fogom nézni, de nekem abszolút nem volt a listám elején az Oppenheimer idén, hogy megnézem. Szóval a Barbenheimerben nálam a Barbie nyert. Ha a Tenet nem tetszett, ezt el tudom teljesen fogadni. Ja. Több szempontból a Tenet totál ellenkezője az Oppenheimernek, szóval az totál más. Úgyhogy az, hogy a Tenetet nem érti, meg nem szereti valaki, az így dolog, mert az tényleg az olyan, hogy így mi? De azért az Oppenheimer az elejétől végéig egy film. Attól függetlenül, hogy nem egy idősíkon játszódik. Nem, és ízlések és pofonok, tehát nem állítom, hogy nekem van igazam, azt állítom, hogy nincs a listám tetején. Jó, az enyémben rajta lesz még, úgyhogy én többet ezzel nem mondok, úgyhogy Zsuzsi, 4. helyezett. Nálam a 4. a Ted Lasso záró évada lett, és nem feltétlenül csak a záró évad miatt, hanem az egész sorozat együtt megérdemel egy helyet szerintem nagyon-nagyon sok top 10-es listán. Legyen az legjobb sorozat ever top 10-es lista, legyen az elmúlt 10 év megemlítendő sorozatai. Zseniális volt. Nem tudom, hogy láttátok-e a Ted Lasso-t. Nem, én nem láttam a Ted Lasso-t. Nézzétek meg mind a Ted Lasso-t. Évekig ajánlották nekem, viszont az a leírása, hogy egy amerikai fociedző Angliába költözik fociedzőnek. Na most erre én azt mondtam, hogy hát ez engem nem érdekel, nem fogom megnézni, annak ellenére, hogy 8,5 ponton áll IMDb-n, és elkezdtem, és én soha életemben foci meccset élvezettel nem néztem. Na most ennek a sorozatnak a végére a kanapé legszélén így ültem és szurkoltam egy foci meccsnek. Amit tudok a fociról, azt a Ted Lasso-ból tudom a fociról. Ha volt szívmelengető, vicces, karakterfejlődéses, fordulatos valami,
Hát zseniális. Nem hallottam még olyan emberről, aki ne szerette volna, és a záró szezonjában konkrétan 2 olyan musicalre is utalást tesznek, még egyszer mondom, szinte férfiak által uralt foci csapatról szóló, és kikacsintottak a Jézus Krisztus szupersztárra, és kikacsintottak a muzsika hangjaira, hogy így ültem a székemben, és hát ezt nekem forgatták. Zseniális. Nézzétek meg. És a musical Ariason nem énekelnek benne. Abszolút nem erről szól. Top 3-ba beléptünk, úgyhogy a harmadik helyzet innentől kezdve azért már szorosodnak a dolgok. Felcsatlakozom a sorozatos vonalra, mert én egy sorozatot hoztam a mostani top 10-esbe, és ez nem más, mint a Succession, az utódlásnak a 4. és záró évada. A Roy család van a történet középpontjában, ők egy ilyen klasszikus, globális média konglomerátumnak a tulajdonosai, a vezetői, és amúgy a való életben a Rupert Murdochról mintázták a karaktereket, ő a Foxnak az atya úristene, és ők is ilyen, tudod, ilyen mindenhájjal megkentő üzletemberek, és a sorozat az zseniális, és a 4. évada szerintem elérte a top, a 4. évad tetszett nekem a legjobban, de úgyhogy az összes többi is nagyon-nagyon erős. És itt arról szól amúgy az egész sorozat végig, hogy van az idős családapa, Brian Cox alakítja, és akkor ő kire fogja hagyni a cégét. Van hát végülis 4 gyereke, ők küzdenek a trónért. Van itt hatalomtechnika, média manipuláció, a patriarchális családmodell, az összes defektjével együtt, az apa és gyerekek viszonya, gátástalanul mindenki gázol át a másikon, csak azért egy picit jobb pozícióba kerüljön. Nagyon-nagyon jó dialógusok, kameramunka és remek. Szerintem az utóbbi évek legjobb sorozata a Succession, és a 4. záró évad az idén ment le. Akkor fixen ez már véget ért? Nem fognak lehúzni róla 8 bört, amíg tart a izé? Láttam, és ez nagyon érdekes lesz, mert az első 3 évadot láttam, és imádtam, és abszolút szintén kanapé szélén ülve, fográgva, körömrágva nézett, hogy mit hoznak ki ebből. Imádtam, alig vártam a 4. évadot, és éreztem, hogy újra kellett volna néznem a részeket a 4. évad előtt, nem tettem, és az első 5 percnél kikapcsoltam, hogy ez nekem most sok, arra sem emlékszek, már kivert át kit, és azóta se fejeztem be. Viszont tudom, hogy zseniális, minden listán a top 3-ban van szerintem, ami idén kijött, és televízióról szól. Néha már annyira elviselhetetlenül gonoszak a karakterek benne, ugyanígy én a Breaking Badnek is az utolsó évad előtt csömörlöttem meg, de el fog jönni az a pillanat, hogy befejezem a Succession-t, és abszolút jogosan van a top 3-ban. Nagyon csóválod a fejedet, a Breaking Bad miatt csóválod a fejedet. Rémes? Na. El se kezdem. Az én harmadik helyzetem a Gran Turismo lett. Ugye a játékról, vagy hát igazából a film alapja a játék, ugye, ilyen PlayStation exkluzív, ha jól tudom, egyébként a game, amit egyébként én is nagyon szeretek, meg már sokszor játszottam vele. Ugye ez egy szimulátor game, és arról szól autóversenyzős szimulátor, és arról szól a film, hogy igazából a világ legjobb szimulátoros versenyzőit próbálják összeszedni, akiket elindítanak egy igazi versenyen, és aki ott nyer, őt fogják úgymond belökni a többi profi autóversenyző közé, és igazából versenyeztetni. Ez is true story egyébként. Még David Harbour játszik benne, aki egyébként a Stranger Things-ben ugye a sheriff. Meg Orlando Bloom. Hát ilyen én nem már túl sokat hozzá. Igen, tehát nagyon sokat nem szerepel. A srác pedig ugye Archie Madekwe, talán így kell ejteni. Szerintem nekem a másik legnagyobb szerepe az a C, ami volt ugye Jason Momoa-val, még abban lehetett látni a srácot. Nagyon jó egyébként, picit több mint 2 óra, de szerintem megéri. Tudhatni úgy az embernek a érzéseire egyébként. Kicsit benne van a család is, kicsit benne van ez a bármit el lehet érni, hogyha akarsz. Nyilván emiatt vannak is a filmben ilyen nagyon klisés dolgok, tudod, hogy na most aztán tedd oda magad, és sikerül, és akkor tudod, ez jó, nyilván ezt már 1000-szer hallottuk, de amúgy mindent összevetve szerintem nagyon jól megcsinálták a filmet.
iszonyatosan jó képi világa van, tehát az autók, meg a pálya, meg a nagyon sok drónos felvétel van benne, és ez így brutálisan jól néz ki. Úgyhogy aki egy kicsit is szereti, mondjuk, az autós filmeket per játékokat, az mindenképpen nézze meg, mert király. Ilyen autóversenyzős sportfilmnek gyenge, aki szereti magát a Gran Turismo játékot, PlayStation-nak, annak persze jó élmény, de... Csak comic reliefért mondom, hogy amikor mondtad, hogy Gran Turismo, majdnem visszakérdeztem, hogy az nem pár évvel ezelőtt volt, és a Gran Torino, de nem, igen. Nyilván nincs úgy megcsinálva, mint egy Rush például, mert az tényleg hát az kult, tehát ott minden nagyon ott van nyilván. És mondjuk a Herbie Fully Loadedhoz képest. Zsuzsi harmadik. Ez a jövőre nem leszek hívva. A Strange Planet első szezonje futott be harmadik helyre. Nem tudom, hogy ismeritek-e Nathan V. Pyle-t, vagy Nathan W. Pyle-t, mint képregény rajzolót. Ez az ő saját kreálmánya, és konkrétan Dan Harmon, mint sorozat creator, Community, Rick and Morty, tehát nekem nagyon ott van a tetején. Ők ketten álltak össze. Ez egy animált sorozat, és konkrétan egy Strange Planetről szól, ahol úgy képzeljétek el, mintha UFO-k érkeznének a Földre, és megpróbálnád nekik megmagyarázni az emberi dolgokat. Például az alvást, vagy a sírást, vagy azt, hogy szereted a zenét, vagy hogy mi történik egy repülőn. És egyszerűen zseniálisan aranyos, és annyira más, mint ami eddig kijött, hogy már az első részével megvett konkrétan kilóra, és az Apple TV nyert egy extra hónap előfizetést tőlem, csak hogy megnézhessem az összes részét. Akkor az inkább ilyen aranyos. Aranyos, meg elvont. Tehát nem ilyen kiuci-tuci, hanem kicsit elvont, de szórakoztató. Én nevettem rajta többször is. A második az nekem a Bálna című film, a The Whale, amit bár sok fesztiválon, meg Amerikában tavaly évvégében bemutattak, de nálunk hivatalosan csak márciusban, úgyhogy az idei évben teljesen belefér. Ugye Brandon Fraser, aki egy súlyosan elhízott angol tanárt játszik, aki a saját lakásába visszahúzódva, konkrétan oda elbújva, elmenekülve, hát mit szépítsünk, halálra zabálja magát. Darren Aronofsky rendezése, kamaradrámája. Hát a film az megváltás történet, az önmagunk léte, a gyász feldolgozásával foglalkozik. Brandon Frasernek visszatérése szerintem ilyen tökéletességig belement a szerepbe, nagyon durván az, amit őt leművelt. Meg is kapta érte Brandon Fraser legjobb férfi főszereplőt, nem jogtalanul. De Brandon Fraser for President, tehát én már nagyon fiatal korom óta nagyon szerettem őt, és nagyon-nagyon örülök, hogy elnyertem méltó helyét Hollywoodban. De volt egy hatalmas kihagyása, nem? Mert nagyon sokáig... De tudod, mi történt vele? Nem. Konkrétan őt zaklatta egy producer szexuálisan, és szólt róla, és konkrétan blacklistelték teljes Hollywoodban, és évekig nem keresték, és aztán úgy nagyjából a MeToo mozgalomnak a felfutásával egy pozitív hozadéka volt az, hogy ő is újra esélyt kapott erre. Hát annó a George of the Jungle, vagy a Múmia, ő azért nagyon-nagyon pörgött, és annyira ritka szerintem azt látni, hogy őszintén tiszta, jó ember, és a fiai kísérték el az Oscar átadóra, ahol konkrétan poénkodtak, és látszott, hogy ők csak tinik, akiknek az apjuk kínos, de hogy abszolút szeretik, és hogy egy ilyen minden ember jó embere ott van, és megkapja az elégtételt, és eléri az Oscart, ez az egész egy nagyon, nagyon pozitív kicsengésű történet. Nyilván, ha az egészet nézzük, hogy hány évet elvesztettünk az ő tehetségéből, nem biztos, hogy ennyire pozitív, de örülök, hogy ott van, ahol. Második helyre nekem a sorozat The Last of Us került. Amikor megnéztem, azt hittem először amúgy, hogy az tavalyi. Aztán, az 2023? Hát akkor az már megy is. Én nagyon-nagyon szerettem a játékot, mind a két részét. Egyik legjobb game, mind a kettő, amivel játszottam szerintem valaha.
és nagyon kíváncsi voltam arra, hogy az HBO ugye mit hoz ki a sorozatból. Nem azt mondom, hogy tökéletes lett, de szerintem, amit úgy nagyjából ki kellett belőle hozni, azt kihozták. Nyilván voltak benne olyan részek, amikre sokan azt mondták, hogy teljesen felesleges, minek került bele, nem része a sztorinak, csak elveszik az időt, mert ugye alapból nem hosszú. És amit ki tudtak volna belőle hozni, kimaxolni, azt nem csinálták meg, mert annyi mindent bele tudtak volna rakni, amit végül nem raktak bele, és ilyen részekre ment el úgymond az idő, amiknek semmi köze nem volt a sztorihoz, nagyon LMBTQ volt, nagyon sok embernek nem tetszett, de ezt leszámítva, egyébként ez a rész nekem tetszett nagyon. Szerintem az egyik legjobb rész volt a sorozatban, annak ellenére, hogy sok embernek szúrta a szemét, ugye, az a bizonyos dolog, de mindent összevetve szerintem nagyon hozta a feelinget, és annak ellenére, hogy azt mondták, miután kiderült, hogy ki fogja játszani Ellie-t, egyébként sokan mondták, hogy hát ez nem lesz jó. Szerintem ő is meglépte azért a szintet. Majdnem felfért a tüzes listára, szóval itt most nem fogok lehordani, hogy milyen szarokat hoztál, mert most az egyetértek, úgyhogy nekem is tetszett, csak nem fért fel, de ugye ott volt. Zsuzsi, te láttad a Last of Us-t? Nem, mert én egy mega-giga hatalmas Last of Us fannal élek együtt, aki imádja a játékot, és ő is a valaha volt legjobb játékok közé sorolja, csak úgy, mint te. Ő viszont annyira mega fan, hogy minden minimális eltéréstől felrobban a feje, és ő azt mondta nekem, hogy ne nézzem meg, inkább játszom végig a játékokat. Ezért nem láttam még. Nyilván, aki úgy van a játékkal, az úgyis ezt fogja javasolni, hogy felejtsd el a sorozatot, játsz vele, mert az olyan, hogy így nyilván, de aki nem annyira játékkedvű, vagy nem ül le játszani órák hosszára, mert amúgy hosszú is, tehát azért kell hozzá türelem, viszont megéri. Második helyezett Good Omens második évad, vagy Elveszett proféciák 2. Nem tudom, hogy láttátok-e. Igen, nem is hallottam róla. Nem hallottál? Good Omens. Omens, és még nem hallottál róla? Hát a jó ómenek. Te hallottál róla? Nem. Nekem úsz. Na jó, akkor gyors ismertető. Semmit. Neil Gaiman, mint író, megvan a nektek, illetve Terry Pratchett. Igen. Ők ketten írták ezt jó pár évvel ezelőtt, közös munkában, és egy teljesen elborult sztoriról szól, ami szerint megszületett az Antikrisztus, de elcserélik a kórházba. Ezért hiába küld a menny és a pokol is úgymond követeket, hogy valamelyik irányba billentsék az Antikrisztust. Kicsit ilyen luciferes nekem. Teljesen más stílus, abszolút amerikai istenek gondolom megvan, ugye ugyanez az író, a hasonlóan furcsa elborult stílus, tehát az Antikrisztus normális gyerekként nő fel, és egy teljesen random emberi gyereket próbált befolyásolni sok-sok éven keresztül a menny és a pokol is, és onnan indul a sztorink, hogy egy hét múlva Armageddon, és már jönnek az Armageddon lovasai, és közben vannak boszorkányvadászaink, sima gyerekek, lovasok, angyalok, démonok, és ez egy vígjáték, zseniális, hozzátenném David Tennant és Michael Sheen játsszák a főszerepeket, jutalomjáték mind a kettő számára, zseniálisak. Az első évad az maga a könyv volt. Na most Terry Pratchett ugye már nem él, viszont Neil Gaiman megírta az ő beszélgetéseik alapján a második évadot. Eredetileg ezt egy 3 kötetes könyvnek tervezték, de sosem készült el, és jelenleg várjuk, hogy berendelik-e a 3. évadot, hogy végiglássuk az ívet, amit ők eredetileg terveztek. És ebben az évadban csatlakozott John Hamm, aki Don Drapert alakította a Mad Men-ben, mint Gabriel arkangyal, és élete alakítását hozza, azután, hogy ő csak drámai szerepekben láttad, és csak szenvedve, itt egy komikus szerepet hoz, hozzátenném zseniálisan. Tehát a sztori maga nem annyira erős, mint az első évad, viszont ez a 3 színész, ez akkor átjátszik benne, hogyha semmit nem tudsz róla, akkor is nézd meg, mert hihetetlen. Tehát erre a szerepre találták ki őket. Elérkeztünk az elsőhöz, a number one-ra, hogy mi volt a legjobb film per sorozat 2023-ban, és az én listámon az első helyzet ez nem más, mint az Oppenheimer, amit már Jos már említett, úgyhogy annyira sok minden már nem tudok hozzátenni. Nolan, igen, Cillian Murphy, igen,
Szerintem rohadt jó alakítást nyújtott a filmben, nagyon jó volt, mint Oppenheimer, és a film utolsó harmadát Robert Downey Jr. ellopja, mint negatív karakter. Végre, nem tudom, 2008 után, a Vasember ére után megint látjuk színészkedni Robert Downey-t, elmaszkírozva, de nagyon jó volt. A film politika, fizika, mérnöki kérdésekkel, morális kérdésekkel is foglalkozik. Lehet, az is dob az élményemen, hogy IMAX-be láttam, ezt az egy filmet láttam idén IMAX-be, letaglózó volt, nekem nagyon-nagyon adta. És nem hiányzott belőle, amit mondtam, hogy egy kicsit jobban belemenni a tudományos részébe. Nyilván sokat beszéltek róla, de szerintem közel sem. Szerintem jó volt a balansz, hogy a politikát is érintették, a személyes vívódását és a tudományt is. Nekem ezzel nem volt bajom, szóval jó volt az egyensúly ilyen szempontból. Persze igen, nyilván, hogyha valaki jobban akar a részletekbe, akkor meg tud nézni egy Oppenheimer dokufilmet is, mert az is van, de a Tenethez képest ez egy nagyon más film Nolantól, úgyhogy... Ha csak egy filmet mondhatná, hogy nézzek meg a listádról, és ott volt a Bálna, és ott volt a Megfojtott virágok, és ott van ez, melyiket nézzem? Hát mivel az első így az Oppenheimer, tehát emiatt is, mert egy nagyon meghatározó témáról van szó, meg atombomba, a fiúk szeretik a bombát, meg szegről végről háborús film, nagyon jó a rendezés, jók a színészek, lenyűgöző a kameramunka, úgyhogy szerintem simán az év legjobb filmje az Oppenheimer. Jós, mi a legeslegelső film vagy sorozat? De hogyha valami hülyeséget mondasz... Csak 9-et láttam idén, úgyhogy nincs első. Én nem írtam elsőt. Nekem az első az hát figyelj, készülj fel, mert Marvel. A Lokinak a második évada. Szerintem kurva jó lett. Nekem nagyon tetszett. Nekem az első évad is kurvára tetszett. Nem tudom, egyszerűen olyan jól megcsinál, nagyon jól meg van írva. Meg nagyon jól meg van rendezve. Meg ez az időutazós, idősíkos téma, de csak emiatt egyébként. Ez nekem nagyon tetszik. Meg az, hogy nagyon jól hát így megjelenítették, meg nyilván olyan nagyon nagy tudományos háttere nincsen, de hogyha azért belegondolsz, akkor ez egy tök érdekes téma. És mivel a karaktert alapból szeretem, már régről, a mellékszereplők is, mint színészek, nagyon jók, szerintem, úgyhogy összességében szerintem nagyon jól összehozták. Jó lett a Loki második éve, nekem is nagyon tetszett, de a legjobb cucc ebben az évben? Számomra a legszórakoztatóbb volt. Mert mindig vártam, hogy mikor tudom megnézni a következő részt. A többi filmnél, vagy sorozatnál ilyen nem volt, illetve ha megnéztem őket, akkor nem azt éreztem, hogy na, ezt még egyszer biztos, hogy meg fogom nézni, viszont a Loki az meg olyan, amit kérdeztél Zsuzsi, hogy vajon melyik lesz az, amit esetleg ennyit többször is meg akarnánk, vagy meg tudnánk nézni. Én ezt simán meg tudnám nézni másodjára is, mert érdekes, és számomra szórakoztató, úgyhogy ezért lett az első. Az összes többi is az, mondjuk a top 5, nyilván, de azokat valószínűleg nem fogom kétszer megnézni. Egyébként valószínűleg ezt se, de ha kéne, akkor megnézném szívesen. Wow. Hát jó. Úgyhogy Loki Season 2. Számomra az első a Bearnek a második évadja, és nem vagyok hajlandó kimondani a magyar címét, mert szörnyű, de The Bear Season 2 zseniális lett. A kokain medve lett az első a listámon. Ez a kokain medve? Érdekes. Konkrétan Jamie Lee Curtis egy mellékszerepben akkorát alakít, hogy odaadnám neki az összes Oscart idénről, így átkarolva, és így oda teszem. Van egy karácsonyi epizód, ami hosszabb, mint az összes többi, és olyan húsba vágóan realisztikus, hogy van, aki nem bírja végignézni, valaki pánikrohamot kap tőle, olyan szinten hozzák a karácsonyi nagycsaládi vitát, ahogy pörög a vágások, az egészben ott vagy, és érzed a stresszt, és emelik egészen az évad végéig, ahol kicsattan a főszereplőnk. Ez annyira nem nagy spoiler. Nézzétek meg, zseniális színészi alakítások, nagyon-nagyon érdekes évad,
úgyhogy szinte minden rész másfajta stílust képvisel. Van ez a gyorsvágásos, konfliktusos, feszült epizód, ahol az volt a céljuk, hogy a végletekig feszítsék a nézőt, és aztán van ami egy északon lévő sévtanfolyamon játszódik, ahol egy mesterszakács egy másikat tanít, és vágóképek, és nyugalom, és csend, és gyönyörű ételekről vágóképek, és a művészet, az előzőben meg üvölt és csapkod, zseniális lett. Viszont eltalált a Zsuzsi, mert 2 közös van a listánkon, Appal. És veled meg egy. Veled meg egy, úgyhogy... Ez baszorkányság. Ez fekete mágia. Hogyha mondanatok kéne egy honorable mention-t, ami nem fért fel a listára, vagy mondjuk még nem láttátok, de tudjátok, hogy de idén ez így ott volt, ez az egyik, a másik pedig az idei szégyenpados, a legrosszabb dolog, amit idén láttatok. Csak így gyorsan, ami beugrik, hogy ez nagyon rossz volt. A Barbie-t azt meg akartam. A Napóleont én azt még akartam, az már megy a mozikba, de azt nem tudtam. Ezután a podcast felvétele után jön ki a Rebel Moon évvégén, Zack Snydernek az új skifé, úgyhogy ezt azért nem tudtam. Volt a Poor Things című film, az a Miskolci Színefesztiválen vetítették, úgyhogy ott meg lehetett volna nézni, de csak jövőre jön. Nekem a Only Murders in the Building, mert nem láttam még a 3. évadot, de az első 2 szuper volt, és úgy hallottam, hogy a 3. is nagyon jó lett, csak még időhíján nem láttam. Egy koreai film, Past Lives, ez a címe. Azt nagyon sok ilyen listán rajta van. Hogyha megvan a Linklaternek a trilógiája, a Mielőtt felkeljen nap, Mielőtt lemegyen nap, stb. Filmsorozat, egy férfiről, egy nőről szól, találkoznak, szerelembe lesnek, stb. És az a trilógia az arról híres, hogy 9 vagy 10 évente jött ki a 3 része ennek a filmnek, és a filmben is, meg a való életben is eltelt ennyi idő. És onnan most felvettük 10 évvel később a fonalat, vagy 9, valami ilyesmi. Na ez a Past Lives a című film, amiről most beszélek, ez kb. Ez a 3 film egyben. Tehát gyerekkorukban ismerték egymást, szétvitte őket az élet, később megint találkoznak, aztán megint történnek dolgok, és így időn, meg tehát különböző országban él a 2 karakter, megint találkoznak, de már mindenki más élet szakaszban jár, de ez mi lett volna, ha mindig benne van. Szóval szerintem ez egy kurva jó film lett, és csak nem fér fel listára. Mi volt a legrosszabb dolog, amit idén láttál? Én láttam az Expendables 4. részét. Az meg, úristen, az hány inger. Azt a Shazam is elég borzalmas lett, hogyha már itt járunk. A Creed 3 borzasztó lett. Ant-Man 3 hány inger lett. Az Ant-Man 3-at azért nem írtam fel, vagy azért nem jött szóba se, mert a felénél elaludtam, és soha többet nem folytattam. Ne, jól tetted. Zsuzsi, igen, akkor neked a legborzasztóbb? Igen, a rendes címét keresem, hogy rendesen be tudjak szólni neki, de ez a legújabb Poirot film. Seance Velencében. Én imádom Még az Agatha nagyon top Christie-t. szín, de mármint, hogy azt sokan nézik. Én az eredeti David Suchet-es Poirotért vagyok oda, én imádom Agatha Christie-t, én évek óta benne vagyok egy projektben, hogy eredeti nyelven megjelenési sorrendben végigolvastam az összes Poirot könyvet, hogy a különböző referenciákat megértsem benne, tehát én nagyon szeretem. Szerintem ez a film meggyilkolja a source material-t, konkrétan csak a nevek egyeznek, tudom, hogy melyik könyvből készült, köze nincs az egészhez, és így nem, szörnyű volt. Ezt nem akartad felvenni? Fel akartam venni, csak elfelejtettem, de majd nézzétek. Kövessetek minket Facebookon, TNG Profession néven, ahol a podcastek mellett egyéb videós tartalmakról is láthatok előzeteseket. Tudjátok jól, Spotify-on meg YouTube-on tudtok minket hallgatni, úgyhogy ott is kövessetek be és iratkozzatok fel, és hogyha tetszett ez a mai rész, akkor nyomjatok egy lájkot. Úgyhogy itt a karácsonyi szezonra való tekintettel szokásos módon Mihály György szavaival szeretnék búcsúzni. Igen. Ezt mondja, hogy de minden évben ezt mondom, csak még nem bírtam meg. Szóval Mihály György szavaival szeretnék kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új évet kívánni. Tavaly karácsonykor neked adtam a szívem, de a következő nap már tovább is adtad. Köszöntöm szépen, sziasztok! Kemény.